Srácok, ma újra útra keltünk itt ebben a gyönyörű országban, Svájcban, de tudjátok, hogy most hol vagyunk? Ha nem, akkor tartsatok velünk a mai kalandozásunkban is. Itt vagyunk jelenleg Davosban, az Alpengold Hotel előtt. Eléggé furcsa, ilyen futurisztikus épület, és eléggé kiemelkedik a parasztházak közül. Nem tudom, hogy nektek az ilyen jellegű épület hogy tetszik, hogy itt vagyunk a vidéki Svájcban, Graubünden kantonban. Ez egyébként egy remek kirándulóhely nyáron, és egy remek síelőhely télen. Ha pedig megfordulok, akkor itt van a Dorf, vagyis a falu, ahova nem sokára be fogunk menni, és egy kicsit megmutatjuk. Szóval, mint mondtuk, ez egy kis üdülő város, ugye itt szokták megrendezni a világgazdasági fórumot is Davosban, és van egy jelentősebb utcája, rengeteg hotel található itt, és a Rätische Bahn is itt megy keresztül. Nézzétek csak, itt megy a Rätische Bahn, ugye ennek a társaságnak a neve, a különös hágókon, Bernina hágón például megy keresztül ez a gyönyörű szép vasútútvonal. Jelenleg a Flöela hágón megyünk keresztül, aminek a legmagasabb pontja 2383 méter. Rengeteg motoros van itt a parkolóban, és itt van egy étterem és egy kristálytiszta vízű tó. Ez a hágó Davoszt és Soest köti össze. És ez igazából nem csak egy étterem, hanem egy hospice háza túrázóknak. Ez a hágó télen általában zárva szokott lenni a nagy hó miatt, attól függ ugye, hogy mennyi hó esik, és hogy letakarítják-e az utat, de most jelenleg itt 20 fok van, és még a hegy mindig havas egy kicsit. Megnézzük most kíváncsiságból, hogy mennyiért lehet itt a hegyen enni ilyen gyönyörű kilátásba. Vannak különböző tálak, úgy értve, hogy 1-es, 2-es, 3-as tál. Ezeknek az árai 17 és 25 frank között mozognak. Ezek egy szép nagy tálak, salátával vannak természetesen felszolgálva. Van köztük hús is, vagy ha éppen vegetáriánusok vagytok, akkor csak zöldség, grillzöldség, és egy fél literes üveg sör 3,50 és 4,50 között mozog. It was cold, said we loved one another, guess that we're wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the Megérkeztünk az Ausztriában fekvő Tirolba, és ki van írva, hogy mindenféle nyelven üdvözölnek minket, magyarul is ki van írva, hogy fogadtatás. Szóval valószínű azért írták ki, hogy fogadtatás, mert nem sikerült rendesen lefordítani. A település neve pedig, ahol vagyunk, Nauders, a lift pedig 2470 méterre visz fel, és jelenleg 3 ország határán vagyunk, Svájc, Ausztria és Olaszország, tehát ez azt jelenti, hogy ha fölmész itt a hegyre, akkor lehet választani, hogy melyik országba mész le. Amúgy ide most mi WC-re álltunk meg, hiszen tudjuk azt, hogy ilyen felvonóknál nagy általánosságban ingyenes a WC, és útközben nem találtunk, és el se tudjátok képzelni, hogy most milyen gyönyörű helyre fogunk titeket elvinni. Elárulom, hogy nem Ausztria a végcél. És nézd meg azt, hogy milyen sokan kirándulnak. Jöttek ide hollandok, németek, svájciak. Mit látsz még? Olaszt.
meg még egy csomó országot, sőt még andorrai rendszámú autót is láttunk útközben. Ide értünk ehhez a gyönyörű szép tóhoz, aminek a magyar neve Réziató, és láthatjátok rögtön, hogy egy templomtorony áll ki belőle. Ugyanis ez egy mesterségesen létrehozott tó, az 1950-es években árasztották el, a középkorban pedig egy falu volt itt, és a falunak a templomtornya megmaradt a mai napig. A falunak az volt a neve, hogy Graun, az itt lévő lakosokat pedig áttelepítették. Már itt vagyunk egy ideje, sétáltunk egy kicsit, és nyomon követtük azoknak az embereknek a szerencsétlenkedését, ugyanis pont ehhez a templom toronyhoz kellett neki kikötni a kis csónakukat, de az is egy hosszadalmas folyamat volt, míg megtalálták, hogy hova fogják kikötni, és most pedig ott lebegnek a vízen, elcsúfítva az embereknek a képeit. Szóval itt vannak ők, erről beszéltem, körülbelül 10 percig napoztak, és 20 percig tartott az előkészület. És mint aki jól végezte dolgát, most mennek tovább. Egy ilyen üveget dobtak be azon a kis lyukon, és úgy kötöttek ki. Vasmacskát kidobták, egy vizes palackot tele vízzel. Nagyon kellemes a víz ebben a 30 fokban. Elmennék amúgy csónakázni. Itt végig megyünk a parton, és akkor hát, ha ott a fák mögött van csónakbérlés. Hát itt nincs csónak, úgyhogy megyünk most vissza, és akkor megyünk arra lefele, tovább a Stelvio Pass irányába. És innen lentről a tómederből ide fentre telepítették el a grauni városlakókat, ugye itt volt lent a régi Graun, az ott pedig fönt már az új Graun, jelenleg is lakják még a falut, és itt van a temető és a kis templom. Bementünk az olasz Spárba, mert ugye itt is van, de hogy itt mi van bent, azt majd egy másik videóban fogjátok látni. És mit vettünk a Spárba? Amit eldugtál előlem már, ide alulra, hogy még véletlenül se tudjak belőle enni. Fagyit! Ja, akarom mondani étkrémet. I'm just walking city lights and people talking. I don't know where I'm supposed to go. I wonder if you got that feeling staring at your bedroom ceiling and think about me the way I think about you. Could you tell me? Should I let you go? Yeah, I gotta know, yeah, I gotta know if I'm gonna be yours, so don't you keep me waiting. Yeah, I have to know, yeah, I have to know if you wanna be mine, 'cause this is so frustrating. Tell me now, don't keep me waiting. Hey, these four walls get so depressing. Fuck me and my second guessing, reading every text you sent just one more time. It's quiet when we both are sober, but 2 drinks in and we start all over again, and it feels so right. So just tell me, should I let you go? Yeah, I gotta know, yeah, I gotta know if I'm gonna be yours, so don't you keep me waiting. Just lose my mind 'cause of you. Yeah, I gotta know, yeah, I gotta know if I'm gonna
wanna be yours, so don't you keep me waiting. Yeah, I have to know, yeah, I have to know if you wanna be mine, 'cause this is so frustrating. Tell me now and keep me waiting. Hey, Jelenleg Európa legmagasabb közúti hágójának a tetején vagyunk, egészen pontosan 2760 méteren. Egy nagyon szűk, kanyargós út vezetett fel ide, nagyon óvatosan kellett jönni, és voltak óvatlanok, akik kijöttek a kanyarba, még őrájuk is kellett figyelni, plusz a bicikliseket is kerülni, és ez az út arról is híres, hogy itt megy végig a híres olasz biciklis verseny, a Giro d'Italia. Természetesen ez a biciklis versenynek a legkihívásokkal telibb szakasza, hiszen elég meredek a pálya és kanyargós is. Több mint 48 hajtű kanyar van az úton, és egy jelentős frontvonal közelében helyezkedett el az első világháború idején. Annak ellenére, hogy több mint 2700 méter magasan vagyunk, egészen kellemes idő van, ilyen 18-19 fok, viszont itt mindig van hó. Szóval, hogyha fázósabbak vagytok, akkor egy pulóvert, meg egy könnyű, hosszú nadrágot hozzatok magatokkal, és ez pedig a havacska. Még mindig nagyon hideg. Ebből nem eszek, mert tiszta por. Az utat 1820 és 25 között kezdték el építeni, az osztrák-magyar monarchia megbízásából, hogy összekösse Valtellina régiót Tirol tartománnyal. Az út építése már akkoriban hatalmas mérnöki kihívást jelentett, és a mai napig megcsodálják. És a világháború idején itt hatalmas nagy harcok folytak az olasz és az osztrákok között, és a mai napig találhatóak itt bunkerek. Lehet, hogy most feljebb sétálunk, és fogunk is látni. Ha megnézitek, itt sokan sütögetnek, meg rengeteg motoros megáll, és ott a szemközti csúcson pedig fel lehet menni, és van ott egy ilyen erődítmény, illetve egy oltár is, hogy hálát adhatsz, hogy ide feljutottál. Ez fantasztikus, ugye az előző videónkban ellátogattunk a Svájcban található legmagasabb hágóra, most pedig elhoztunk titeket ide az egész Európa fölé magasodik hágóra. Szemléltessük a mértékeket, hogy ez körülbelül 2,5-szer magasabb, mint Magyarország legmagasabb pontja. Kérlek, fejtsd ki a kedves rádióhallgatóknak, hogy ajánlod bevenni ezeket a kanyarokat, esetleg azoknak, akik kevésbé gyakorlottak. Hát mindenképpen kellő körültekintéssel gyertek el erre, mert ez a hágóknál is ugye megvan, hogy milyen szélességűek. Ugye a Svájcban, ahol mentünk hágókon, azok általában rendesen megvolt az egyszer egy sáv. Itt ez jóval keskenyebb, ugye mi is úgy jöttünk, hogy voltak olyan keskeny részek, ahol tényleg nem fértünk el ketten, vagy éppen, hogy úgyhogy be is hajtottam a baloldali tükröt. És érdemes amúgy ilyenkor feltekinteni, vagy letekinteni éppen amelyik irányba ugye megközelítitek a hágót, hogy éppen jön-e valaki szembe, hogyha például mondjuk felfele mentek és egy balos hajtú kanyarba, akkor érdemes teljesen a szélére kimenni, hogy még véletlenül se érjen meglepetést titeket, hogy jön valaki éppen az ellenkező irányba. Gyere már! Nézzek, milyen gyönyörű! Gyere ide innen látni jobban a 3905 méter magas Orszler hágónak a tetejét. Gyere, ott a hegytetőt. Az ott az örök hómező, egy hatalmas nagy gletszer. Az ott szemben az Orszler csúcs, 3900 méter magas körülbelül, a tetején meg egy örök hómező fedi a csúcsát. Arra pedig jobb oldalt van egy menedékház, innen lentről indul a felvonó, szóval még feljebb is lehet menni. Vagy pedig aki bátor, annak túrázni is lehet. De amúgy mi bátrak vagyunk, és mi is szeretünk így a hegyekben túrázni, csak most éppen időnk nincs rá, hiszen mennünk kell már hazafele, majdnem 6 óra van, és ahhoz képest egész jó melegen süt a nap, viszont holnap reggel meg már menni kell dolgozni, szóval vannak itt üzletek, ez itt a motorosoknak a Mekkája, nézzétek meg, mennyi motoros van, nagyon szeretnek ide járni,
és végigmenni ezen a gyönyörű szép hágon, ugyanúgy, ahogy mi nekünk is nagyon tetszik. Azt tetszik neked? Nem, hanem itt vagyunk. És a biciklisek vehetnek maguknak ilyen biciklis trikót. Tisztát, hiszen hogyha ide feltekersz, akkor tuti, hogy megizzadsz. Itt pedig elkészítik neked a hegyi bratwurstot, ugye, mert ez régen Ausztriához tartozott, és a régi hagyományokat meghagyták, úgy például, mint a német nyelvet. I don't know what it means, but there's a smile upon your face, and I see something shimmering in your eyes. And they say if you want a glimpse the future, you need space. And you said you'll put down your morning gowns. Would you follow me to wonders? Take my hand and walk beside me in a world of thunder. Fear is an imposter when you look at me this way. És akkor ennyi lett volna a mai napunk, hazafele ugye még keresztül mentünk 2 hágon is, voltak nagy útfelújítások, olyannyira nagy útfelújítások, hogy egészen a sóderig felmarták és feltörték az aszfaltot. Ugye láttátok, hogy milyen rohadt vastag, ilyen vastag aszfalt volt, ami meg volt csinálva itt ezeken a hágókon, és valószínűleg ezért nem kell minden évben 3-szor foltozni itt az utakat, mert nem csak ilyen vastag az aszfaltréteg, hanem ilyen jó tömör anyagból van. Hogyha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, ne felejtsetek el kommentelni is, és nyomjátok meg a csengőt is, hogyha feliratkoznátok ránk, és értesülnétek az egyéb következő videókról is. Jók legyetek, a következő videóban találkozunk, sziasztok, ciao ciao.